Sziasztok srácok, ebben a mai videóban Roblox hobbizni fogunk. Jászminnal. Ez vagyok én, hello! Hello! Ezt Azért van fiú karakterem, mert egyik lány karakter is tetszett. Ezt lehet, hogy ki fogjuk tudni vinni, lehet, hogy nem. Bár szerintem ki fogjuk tudni vinni, 13 percben az bőven belefér. Várj már meg Morovic. Modric. Úgy nevetett majd a videósokon. Úgy. Ezt utálom. Én is. Neked az a része. Figyelj, miért csak... Hogy mentél át? Én a legutolsón is átmentem. Azt hittem rácsukódott. Na gyere! Itt lesz az a ládás része, nem? Itt tudom melyik láda. Ez az a láda. Nem, ez az, ami szívem van. Igen. Mondtam. Na várj, ezt hadd próbáljam ki, amit elsőre klippeltem. Hogy föl kell, gyere újra a lépcsőn. Mi? Nem áll. Mondom a lépcsőn kell újra fel. Nem. Az egészet. Aha, itt az egész ilyen szurkolós izét kell. Ne, meghaltam. Várj már meg. Nekem föl se kell szedni a kulcsot, majd te kinyitod nekem. Jó. Megyek. Ismét. Nyisd ki nekem az ajtót. Én már átjöttem. Nem akarom, hogy Boris nem tudjon. Akkor nyisd ki újra. De hogyan? Nyisd ki. Ott a láda mennyire. Na már aranyos srác volt. Nem vetted fel a checkpointot szerintem. Szerintem sem. Tára pedig. Gyere már. Jó kezekben van Britney. Becsukódtál a ládába. Na. Ez nem mehet így. És pont becsukódott. No, ne. Hogy? Sok minden történt fel az életben. Az nem izgat. Az nem izgat. Máskor is előfordult és kapott segítséget. Segítettem. Jó, mehetünk. És minden jól fordult. Oh, crap. Rendbe tudom hozni. Leugrok a legutolsó. Á! De én Lástam. Én mit csináltam? Nem. Mit tehetnél? Mit akarsz tenni? Börtönbe akarod zárni őt? Várjál, figyelj. Azzal csak Én itt az rontál a elsőről a helyzetet. mi is legutolsóra. rosszabb lennék. Ne! Már halott lennél. Feléstem. És nem fogom hagyni, hogy ez megtörténjen. Na jó, most normálisan megcsinálom. Menj már innen. Most normálisan megcsinálom. Miért érdekel? Meggyűjtem. Vihi. Miért olyan fontos ez neked? Ezt tudod mi? Ez rossz. Én mennek. Jó. Elérted a céljaidat, újra van otthon a Már te gyerekeid. legyél már. De én is meghaltam. Segíteni próbálok. De én nem akarom. Jó, menj először, én itt maradok. Férnél. Csak ne esd le. Fejezd be. Ne gyere így. De oda sem mentem. Én tudok gondoskodni magamról. Ez mindenkinek a saját dolga. Maradj ott. Le fogsz esni. Máté? Hm? Fejezd be. Jó. Add meg. Én is állhatok amúgy, nem? Ne. Fenn a csaj mögötted, de leesik neked annyi. Hagyom, hogy menjen. Várjál. Hi. Mi? Jázi! Di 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 di. Hát nem mindegy. Felvettük a checkpointot. És átmegy rajta, vágod. Á! Amúgy ezt meg tudod úgy csinálni, hogy az átüssön a legvégére.
Az a csaj, az hogy került ide? Michelle. Mit csinálsz? Menj már. Tudod, hogy Sam Ne! egy pisztolyt. Hogy megvédjen. Nem kéne itt lenned. Jesse, idebentről nem látod, de ez pontosan ugyanolyan. Ugyanolyan, mint odakint. Van mit ennünk, tető a fejünk fölött, de nem elég csak elérdegélni. Nincs lehetőség arra, hogy félrenéz vagy becsukd a szemed, Jesse. Ha nem harcolsz. Ne, a legvégén. Leestem a legvégén. És, Az lehetettem. és nem akarom, Te gyere hogy visszafelé. meghaj. Én segíthetek De neked. örülök És neked. vigyázhatok rád és a fiaidra. Kérlek. Hidd el. És csak igent kell mondanod. Végigvittem. Ja, azért után lesz a rossz része. Tudod melyik része? Az a speedrunos izé. Gyere! Ez a része. Ez jó. Dob mennyire. Nem. Hát. Jú. Hogy szedi a lábát. Mekkorát ugrunk? Azt hittem este. Te bízem el! Neked mi dolgod itt? Én végigvittem. Itt. Mégis mit keresel itt? Figyelj ide. Megkérlek, hogy távozz innen, Rick. Lick. Nem. Gyere! Hogy mondtad? Leestél! Menjél innen. Most miről katyogsz? Menj el, Pete. Miről beszéltetek egymással? Ha? Megint leestél! Halljam, mit műveltetek? Pete, mi ketten most kimegyünk. Ide jöttél a házamba. Pete, te és én most kimegyünk. Csak te mész ki, de röpest! Azt hiszed, te vagy a törvény? Komolyan azt hiszed, hogy bármiben van beleszólásod? Lépj hátra. Ki a francnak képzeled magad? Valakinek, aki próbál nem megölni. Jó, abba hagyom! Itt a tudod a képet! Itt hagyd abba! Jössz, Jázi? Gyere! Én el is feledkeztem arról, hogy videót csinálunk amúgy. Máté, Hm? mit csinálsz? Videót. Kiben? Mi? Jászkod? Jössz, Jázi? Mit csináltok? Gyere! Robloxoztok? Komolyan. Nyomunk majd egy fifát is. Csak egy menetet. Csak egyet. Abba beleegyezem, Máté. Nem. Ugorj. Jó. Azt is nézik. És hogyha egybe többet raksz bele, az baj. Ja, de már 13 perces lehet csak egy videó. Mert 23 perces, akkor megérte kirakta. Hát elfel a számot kell írni. Tedd le a fegyvert, Rick. Gyere! Jázi! Még mindig
Nem érted? Egyikőtök sem! Mi tudjuk, mit kell tenni, és meg is tesszük. Mi vagyunk azok. Ja, lejár az ideidőd. Mindegy. Ti meg csak ültök, terveztek és haboztok. Úgy tesztek, mintha tudnátok, pedig nem. Azt kívánjátok, bárcsak más lenne a helyzet. Életben akartok maradni. Arra vágytok, hogy ez a hely fennmaradjon. A ti módszereteknek Ja. annyi. Már itt a vége lassan. Csak azért, mert azt akarjátok. Mostantól kezdve a valóságban Elég van. élni. Nekünk kell eldönteni, ki élhet itt. Még sosem volt világosabb számomra a válasz. Te? Mármint rám célzol. Jössz, Jázi? A te módszered csak tönkreteszi ezt a helyet. Most jön a sárkánygyomor. Sőt, mi több, a terüd is. Nem fogok itt ölbetett kézzel várni. Ha nem harcolsz, meghalsz. Nem fogom meg... Én átestem a sárkányon. Én átestem a sárkányon. Én átestem a sárkányon. Hogy érted? Hát belementem a szájába és átestem rajta, leestem. De ügyes vagy. Magyar hangok. Rajkai Zoltán, Schmidt Zoltán, Kubik Anna. De a csontvázokat már megcsináltad? Nem, Csontfejeket? nem. Hát hol? Most mondom el, hogy átestem a sárkányon. Ó, te most nem kell megcsinálni. De, mert átestem a sárkányon. És akkor mi van? Hát most az elejéről kezdtem. Erről a rávás izéről. Ja. Ember, ezt nem lehet oda átadni. Na végre. Jackó, Igen? itt hallom. Én is. Még mindig? Most van. Tudom akkor zenére játszani, Máté. Á, Nem lett meg mi? 13 perc, Máté. nem, meg nincs az. Most van az. Most sincs az. 13 perc. Hát 13 percen is több lett. Valahány másodpercre. De mennyibe? Szerinted tudom. De miért nem lehet oda? De ez... Ez mi ez? De miért pattanok el? Hol a fejesnél vagy? Nem lehet leugrani oda. A fejesnél vagy? Igen, nem lehet oda leugrani. Mert elpattanok. Nekem harmadjára vagy negyedjére sikerült. Én most próbálom meg Nem majd egy FIFA 11-ére. döntőt. De nem hiszem el. Ha, Máté. Úgyhogy mindenki játszik. A szakba. Sziasztok srácok, ebben a mai videóban ezt nem sikerült. Zombi fejének bőven. Nem sikerült kivinni, úgyhogy majd jövünk a második résszel. Sziasztok!